lo so se è meno pausa. Sì, sì. No, calorie, cose. E poi come stai mettendo la mascotte, mascotte. Sì, amore. Non ce ne mi sa assai. Ennyi tudtál, édeském, de édes csapad cicám, anya meg mindig leveszi a fél fejedet, mert nem tudlak fotózni, bizony. Igen, azt a szép édes cukorbuksidat, azt, igen, mondjad nekem, mondjad, huncut mazsala. Úgy, tessék mondani, mi a véleményed a dolgokról? De mondjad. Be. Szuper, ez mind, és még? Mondjad. Mi? Mondjad. Mondjad nekem, mindent. Mindent mondjál. Mindent. Úgy, azt is. És még? Be, most azt mondjuk, hogy be. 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 Be.